Mielőtt még elkezdenénk a videót, hadd mondjam el gyorsan, hogy az előző videó leírásában megemlítettem, hogy dolgozunk egy nagyobb projekten. Ennek az első része az, hogy csináltunk egy Discord szervert nektek. A link lent lesz a leírásban, illetve kitűzött kommentben, és itt első kézből kaphattok majd értesítést a videókról, az Instagram posztokról, egyéb bejelentésekről, illetve tudtok egymással és velünk beszélgetni, küldhettek képeket, videókat, stb. Ahogy ezt egy Discord szerveren szokás. Jó szórakozást a videóhoz! Az 1947-től 91-ig tartó hidegháborúban egy atomtámadás valós fenyegetés volt. Emiatt a szovjet megszállás alatt álló Magyarországon is több ezer polgári és vezetési bunkert létesítettek. Ebben a videóban 3 olyan objektumot mutatok meg, ahol a szokványos felszerelésen kívül érdekesebb dolgokat is találtam. Kegyetlen szar állapotban van. Szellőző. Itt aztán be nem jutok. Viszont itt is van. Ja, itt a főbejárat. Gondolom. Nem áll, hogy itt van. Oké. Akkor nyitva van. Ilyen sem volt még, hogy tárva nyitott ajtóban van az óvóhely. Hú. Ez jó nagy bunki. Már itt mi van? Ja, szárnézők. Filterek. Ja, igen, ez a szűrőhelység. Léci legyen még. Jó, mondjuk ez brutálisan néz ki. Foszlik szét az árnyaló. Hello. És itt van bent cucc. Na, hello. Még megvan a berendezés. Részben, tehát hogy ami a főteremben voltak ilyen cuccok, azokat nyilván mindent elvittek. De... ilyen mosdó... Oh fuck! Jumpscare. Az anyja picsáját, itt egy szóval. Na mondjuk ez menő. Wow, és hát a lába már rá van törve. És itt telefonál most már örökké. Nem tudom ezt miért rakták ide, milyen fejindulásból. Rá van rohadva már a sapka is. Úristen, engem a piros fényben nagyon parán néz ki. Föl itt lent egyedül a sötétben olyan érzésed, mint hogy mindjárt fölkeresik. Rádugrom. Sikeresen bejutottam ide is. Ilyen még nem volt, hogy nyitva van az ajtó konkrétan egy atombunkerem, meg a vészkijárat is. Ugyanaz, mint a másik oldalon. Tök jó gumisizmák. Tűzoltósági ruhák. Itt aztán lehet lootolni. Igen. Most igen, kevés ilyen tárgyalóterem van, ami még jó állapotban van.
igazából itt is egy telefonos rész. Telefonközpont. Levegőfilterek. Darth Vader hangeffektek közben. Ez pedig ugye a légszűrő berendezés. Ez a generátor hajtja, ami itt van. Úgyhogy, ja. Érdekes. Ezek a szobák üresek, ez egy hálószoba. Lehet aludtak volna a menekültek. Ugye 3 emeletes ágy van bent. Itt egy ivóvizet szűrtek ezek szerint. Még a gépházat nem mutattam meg, az itt erre van. Ami eszméletlen jó állapotban van. Hát itt nincs nagyon semmi. Ugye ez úgy működik, hogyha ezt a kart elforgatjuk, akkor ez, meg a másik végén lévő kis pöcök belemegy ebbe a foglalatba, és nem nagyon lehet kinyitni az ajtót. Ja. Mi mehetett bele? Nem oxigén keresztülésű. Pihenő. Ez az? És hogy fogjuk belakatolni, majd úgy visszalakatolni. Ott befele. Na, let's go. Behajtod? Nem hajlik be. Nem lehet. Nem lehet? Nem. Ez egy hosszú folyosónak tűnik. Kell lenni egy szellőzőnek valahol? Aha, ott van kivilágítva a folyosó, látod? Azt a kis fényt. Amúgy ezt tudja, hogy a bunker szivattyúja. Ja. Itt nézd már a szellőző képre. Akkor valahol itt lesz a szellőző is.
kamerával. Ez működik, még ez minden működik. Na, elég. Mondjuk az érőszakon. Ez megy. Ezt most kapcsoltad be. Ez egy trafo. Úgy te világítanak sötétben. Nézd. Itt egy telefon. Na, bók. Jézusom. Ez rohadt menő. Nézd. Kis rádiózó állomás. Ez olyan next level. Lecseg. Rohadt menő. Sistereg. Van benne ilyen. Magyarország vasúti térképe. Hoppácska. Na jó. Na ez. Itt is van egy kulcs. Raktárak. Yo, this shit crazy. Dude. Ez még nem is volt használva, ez le van takarva az egész fóliával. Ez létezik? Ez zsírúj. Nos, ennyi is lett volna ez a videó, köszönöm, hogyha idáig megnézted, hogyha szeretnél még hasonló tartalmat, akkor jelezd kommentben, illetve mindenképpen lépjetek be a Discord szerverre, ha nem akartok lemaradni semmiről, és mint mindig, legyen gyönyörűséges napotok! Hello?